Sziasztok, Tarantila vagyok, a SmileGame.hu főszerkesztője, és velem van még a pálya bemutatásában. Firewall, igen. Sziasztok, mi a helyzet? Beszeretnék nektek mutatni ezt az új mappot, még megjelenés előtt, amit meg tudunk tekinteni Spectator módba, hála Grop Cheese-nek. És hát kezdjük is, Tarantila. Nos, ugye Hát itt kezdetben, Ja, nem mondja te. bocsánat, kezdetben ugye itt vagyunk a kék bázison, innen kezdenénk a betekintést, az, ami szerintem szembetűnő, most viszonylag a nagy grafikán nézzük meg a pályát. Ami biztosan szembetűnő, az igazából az egész háttérnek, meg az egész világképnek az átalakítása. Az, hogy például itt az egész kék oldalon egy egész palotát felemeltek, vízesésekkel, angyalokkal, gyönyörű monumentális építményekkel. Kezdetben ugye itt van a Titán, ami kinézetre egyáltalán nem változott, viszont a Főnixek azokat teljesen átalakították, tehát sokkal inkább ténylegesen Főnixként jelennek meg, bár kékek, de szerintem nagyon jó lett a grafikai változás. Szerinted? Szerintem most teljes mértékben jót tett a játéknak az a vérfrissítés. Minden játékban szoktak ugye évadonként újakat berakni LoL-ba, Dotába, és változtatnak egy-két helyen, nem sokat, de leginkább LoL-ba szoktak, hogy a prójátékosok, illetve a nézőknek is valami új változás legyen. Kinézetre tényleg nagyon gyönyörű lett, sokkal szebb, mint az előző, illetve nagyobb is. Ezt gondolom sok embernek feltűnik itt a videón. Mert ha megnézitek, kibővítették itt a főnixek helyét, tehát a főnixeket beljebb tolták, és belül kicsit másabb lett a hely, mert ahol itt a főnixek állnak, ez valójában így egybefüggött a jungle-lel, de jelenleg itt egy külön rész található. Teamfight-okban szerinted lesz majd különbség? Tehát amikor Főnix törésekre lesz? Tehát Főnix törésekre kerül sor? Valószínűleg lesz, mert így ez a plusz fal, amit itt emeltek, meg maga a hely ugye kicsit változott, így valószínűleg így nagyobb helyen többet tudnak teamfightolni. Valóban viszont a két Főnix közötti hely is így közelebb van, így nagyjából egymáshoz, legalábbis közelebbnek tűnik, meg több helyről tudsz megközelíteni. Viszont így lassabban érnek ki a különböző buffokhoz az emberek, hogyha újra élednek, tehát a Fire Giant így kicsivel messzebb került. Tehát ilyen szinten azért változás ez sokat fog hozni. Elkezdenénk szerintem bemenni a jungle-be, vagy szeretné még valamit mondani itt magáról a kezdőpont kinézetéről, alakításáról, mert közben ugye a jungle közben is néznénk, hogy mit, Hát, hogyan alakítottak. semmi extra gyönyörű lett, úgyhogy ennyi sem. Hát még az nem teljesen finiselt, mert még változások lehetnek benne, Nyilván. grafikai ügyelek, tehát a videóban is, amit látok, textúrák változhatnak még, mert ez még ugye nem jelent meg, elvileg nincs benne a játékban. Csak Grop Cheese-nek köszönhető, hogy látunk egy lehetőséget rá, hogy megcsináljuk, és ennyi. Szerintem kezdjük úgy, hogy a mid lane felül, hogy menjünk először midre, és nézzük Jó, a rendben. toweröket ugye először, mert azok is át lettek alakítva. Igen, igen, és mind a kettő félnek más a towerje. Itt, amikor ugye először kijövünk, egy kis görög faluba érünk be, az erdőbe, és bebotlunk az első towerbe, aminek a tetején ugye ott van egy aranymantikor, itt a kék oldalon, ami egy ilyen, hát nem is tudom minek nevezzem, nem szobor, hanem egy ugye oszlopon áll, és viszont négy harcos van mindegyik oldalán. Szerintem ez is iszonyat jól néz ki. Nem teljesen eltalálták ezt az egész feelinget, meg nekem nagyon tetszik ez a falu feeling, mint hogy egy ilyen kis tanyán mászkálnánk, és mennénk végig itt egészen a midig. Igen, ez így nagyon jó, szerintem is nagyon eltalálták. Ugye, hogyha midről, mondjad Meg kérlek. az új utak is tetszenek. Igen, igen, tehát ez olyan, mint tehát ez olyan, hogy középen megy a főút, így ez a királyi főút, így megy, és akkor utána pedig ezek a kis ilyen erdei utak, ilyen félig ki van kövezve, félig csupa sár az egész. Nem teljesen teli találat lett így hangulatba. Itt ugye, hogyha elmegyünk, mondjuk menjünk a duo lane fele, itt ugye, hogyha bemegyünk a midcampekhez, kapásból, akkor ott is kettő szobor között fog majd elhelyezkedni a midcamp, időben nem változtattak semmit ezen. Ugye az, ami újításként leírtak, hogy nem fog azonnal rezetelődni egyik camp se. Tehát lassabban fognak rezetelődni abban az esetben ugye, hogyha mondjuk valakinek a púlja nem úgy sikerül, hogy azt eltervezte elsőre. Ez szerintem mindenféleképpen pozitív dolog ugye a Abszolút. játék terén. Ez véletlenül is megeshetett, mert sokszor volt, hogy valaki kihúzta nagyon messzire, és azért rezetődött már kint, anélkül, hogy a pool igazából annyira rossz lett volna. Itt ugye
Hát igen, ez teljes értékben így van. De kijavították, úgyhogy ez a lényeg, meg változtatnak rajta. Bemennék itt az erdőbe, igazából hátra a kis kempekhez. Itt nagyon, én most lementem ilyen kis kukac nézetbe, tehát teljesen a földön mozgok. Itt az alsó ajnövényzetet nézem, meg a kis buckákon átmegyek. Ugye mit hárpia, ezek a kis hárpiák, amik itt vannak, általában a 3 kis hárpia, ők semmiben nem változtak. Annyit talán, hogy mint hogyha az út szélesebb lenne, tehát kicsikét nagyobb hely lenne maga a teamfightokra, meg maga a jungle fightokra is. Igen, úgy néz ki teljes mértékben, de Lacival beszélgettünk erről, és szerinte csak azért tűnik nagyobbnak, mármint egy jobban átjárhatónak, mert az előző grafikában a sziklák voltak leginkább benne, meg belelógtak. Itt viszont eléggé ügyeltek arra, hogy szép tiszta letisztult legyen a környezet. Ja. Csak ennek hatásra, de még nem biztos, lehet, hogy nőtt, mert a párváltozás a Fire Giant-nél és a Golfinál biztos, hogy ott változtattak a méreteken szerintem. Igen. Ugye az, ami viszont nagyon nagy különbség az egészben, szerintem az egyik legnagyobb ilyen differencia, hogy bevezettek egy új buffot. Így van. Ugye alapvetően megcserélték a piros és a speed buffot, tehát hogyha itt tovább mentünk ugye a kis hárpiáktól, belebotlottunk a red buffba, ami ugye attack powert ad, és eddig itt egy speed buff volt, ami a korábbi verzióban movement speedet és attack speedet adott. Ez szerinted hogy fogja befolyásolni maga a jungle haladását és maga a junglernek a játékát? Ugye általában speed buffra mentek, amit viszont meg tud kapni azon a lénen, ahol kezdeni fog. Hát ez attól függött, mert ugye most jobb oldalt volt ennél a pont, hogy most vagyunk, itt most ugye speed buff volt, a másik oldalt volt a piros. Az annyiba volt más, hogy alapból a jungle nem kapta meg a speed buffot, még a másik oldalon aludt szedték le. Tehát úgy mentek ki a solo lane-re, amikor az elején ugye a 3-as, 4-es szintig ott szoktak lenni a jungle-ösök, hogy az egyiknek volt speed buffja, a másiknak nem volt buffja, mert megtartották a midesnek többnyire a pirosat. Hogy így most, hogy ott van a speed buff, nekik is le kell majd szedni, tehát a solo lane-re most már nem fog úgy kibenni az egyik csapat, hogy hátrányban van azáltal, hogy neki nincsen speed buff magán, vagy egyéb buff. Így most egyszerű lesz, viszont most, hogy ott van a mana buff, ott maradt, az a solo lane-nek természetesen jól jön. Viszont az, hogy ide került a red buff, ez annyi változást nem fog hozni, mert így ugyanakkor kapják meg a midlénesek is a buffokat, tehát végül is annyira nagy nem, csak max a jungle-öknek kicsit változni fog a menetrendje. Nem kicsit kiegyenlítettebb lett, mert ugye itt sokszor volt szó, hogy ki melyik oldalon szeret játszani, és ez általában a buffok helyzete határozta meg. Hát igen, úgyhogy ebben is sokat fog változni, de itt tényleg kiegyenlítettebb. Ugye, hogyha tovább megyünk, a legnagyobb változás, ez még egy vadonatúj buff, a lila buff, ami igazából itt egy mana buff volt korábban. Ez hatalmas változást fog az egész AD carry körében létrehozni, talán új meta is alakul ki, mert ugye a mana éhesebb AD carry most eléggé nagy hátrányba kerülnek, plusz a Transcendence kérdése szerintem teljesen jogos lesz az elkövetkezendőkben. Hát, mint main AD carry, hát szívből mondhatom, hogy nem örülök ennek a változásnak, rohadtul nem, mert eléggé, hogy mondjam, nehéz a mana management AD carryként, mert ugye Viv Clearnek kell a mana, ha hirtelen agresszióra készült, arra is kell a mana, gankelnek az is menekülés mana, stb. Nagyon nagy mana hiány lesz. Ullörön kívül ugye mindenkinek átlagban, hát úgy pontosabban Ullörnek szoktam csak Transcendence-t építeni, de nem mindenkinek jó. Tehát Cupidónak például, akkor amíg Amuzen kapnak se rossz, de neki is Lászdil azért jól jön. Tehát Neatnek még elmegy, de általában az édikérik többségének, hiszen Rámának is totál fölösleges egy Transcendence, például neki a legfölöslegesebb. És ő pedig nagyon eszi a manát. És ő nagyon eszi a manát, úgyhogy ez a változás nem lesz túl jó. Annyi, hogy 10% attack speedet ad ugye az új buff, de ez inkább a jungle-öknek lesz jó, inkább a jungle tisztításra, mint sem a édikeriknek. Tehát szerintem ennek úgy lesz az egész, hogy jó leszedik az első körben az édikerének, de nem fog nagy változás hozni a 10% attack speed a laning phase-en, maximum mid game után jó tud jönni, de addig szerintem a jungle-ös fogja elvinni ezt is, csak ide jönnek XP-ért tudó lénesek. És egy olyan variációt te elképzelhetőnek tartasz, hogy mondjuk a redet viszik el az attack speed helyett? AD carry? Szerintem elején teljes mértékben beleférhet, mert most ugye annyiba változik, hogy a buffok átalakításából, hogy így a midlaner miután vége volt, tehát 3-as szinten elment a solo lane-ről a jungler, akkor egyből tudta adni a midlane-nek a piros buffot. És ő jött a speedjére ide.
Igen. Ám most itt, ugye, hogy itt nincs speed, így az attack damage van csak, ezért gondolom el fogják vinni a dual lane-sek inkább ezt, és a jungle majd a speedre jön, az attack speedre, és azt megint csak magának majd a speed pótléka helyett, mert azt már az elején le fogja tudni szedni, és mire ideér a jungle-ben, addigra már nem lesz buffja. És mire visszajön viszont ez a piros buff az 5. percnél, addigra már midesnek meg tökéletesen jó lesz. Azelőtt úgy kell neki, mert úgy sincs annyi ereje, damage, hogy valami változást hozzon. Igen, mert viszont a pusolásnál ezzel ki lehet váltani, nagyobbat tudnak damage-elni, így relatíve kevesebb mana is kell ahhoz, hogy a vívet megtolják. Hát ez így van. Ugye, hogyha kimegyünk a dual lane-re, itt szerintem ez egyik leggyönyörűbb látvány, ami elénk tárulhat mind a két oldalon. Maga a tengerpart. Szerintem ez teljes, ez teli találat lehet itt. Maga a vízesés, jön egy ilyen panoráma tengerpartkép, felette a láva felhő, és elkezdődnek a pálmafák. Hát igen, nagyon menő lett. Hát amit a videón láttak, hogy itt nem mozog, azért van, mert le van pauzával a játék, tehát senki nem mozog, de valójában mozog a víz is, mindenhol gyönyörű. Fog élni a gépeket, az biztos. Hát elvileg, ahogy mutatták már, mint mondták a különböző oldalakon, hogy ők is nézték, meg kipróbálták, stb. Full grafikán elvileg 4 FPS-sel volt kevesebb a gépükön általában, valahol 10, valahol kevesebb, vagy néha nem is volt változás az FPS-ben. De ez tényleg attól függ, hogy melyik lénen vagy. Te jungle-ben elvileg jó az FPS, viszont léneken eléggé visszaesik, főleg duón meg szólón, ugye, mert minden sok változás nincs. Igen. Mindenféleképpen. Nekem amúgy külön tetszik, hogy így az erdőből átmegyünk így ebbe a pálmafás világba, tehát itt a tengerpartra. Szerintem mindenféleképpen korrekt volt. És bent ugye Gold Fury-t egészen átalakították a helyzetét, telerakták arannyal, és ugye elvileg fent fog csücsülni most, nem tudom. Fent fog csücsülni a tetején, vagy itt lent lesz? Nem tudom. Szerintem lent lesz itt a gold között, az összes aranypénz között. Valószínűsíthetőleg, de még nem tudom. Biztos valami animációval fog beérkezni, ebben biztos vagyok az első, vagy újraérdésénél. Nem csak vagy pedig a 10. percnél, vagy bocsánat, amikor, hát nem annak sem, tehát játék kezdeténél, mert ugye Fire Giant az oké, hogy ő kiverekszi magát, de ő már az elejétől szedhető. Ugye volt egy ilyen animáció, amit kiadtak, hogy leugrik az oszlopokról. Igen, szerintem amúgy úgy fog megjelenni itt majd valamelyik gold részen. Itt pont fönt van jobb oldalt ilyen nagyobb ilyen pénzrakás, ilyen sok sas meg ilyesmi közt, hogy szerintem erről fog így egy körbe felrápülni oda, amikor megjelenik, és lerepül majd ide alulra, és utána lesz támadható. Ez nem fogja megnehezíteni a játékosokat, mert ez csak sima animáció, majd ott megjelenik. Tehát a timer attól még megy a háttérben, amikor látod, hogy leszáll, csak akkor lehet majd támadni. Úgy, mint LoL-ba is megcsinálták ugyanezt. Ja. Viszont ha megnézed a területeket, a nagyságát, szerintem nagyobb lett a fájtolási tér itt is valamennyivel. Mondjuk itt nem olyan sokkal, itt talán kicsit csak a grafika miatt, de a Fire Giant-nél majd nagyon látszik. Itt inkább a Midcampnél tűnik kicsit szélesebbnek. Az lehetséges. Itt viszont a Midcampnél, mint hogy a szűk, nem tudom, itt viszont nekem szűkebbnek Hát tűnik az a egyik terület. oldal szűk, a másik oldal kicsit, mert úgy értve, hogy nem a Midcampen belül, hanem itt a köztes rész, ahogy mész a kék oldal felé. Itt egy kicsit ilyen nagyobbnak tűnik ez a rész. De mondjuk ez totál változó, de szerintem majd rendesen, amikor kéne a map, akkor jobban meg lehet majd mondani, Nyilván. látni. Nyilván addigra fog elkészülni. Szerintem menjünk a Chaos Side-ig, végig. Rendben. Ugye, hogyha itt átmegyünk, itt már elkezdenek perzselődni a növények. Ja, így Bemegyünk itt a... váltás következik. Igen, és beérkezünk a következő részre, ez pedig ugye az NLF-nek az attack speedje, ugye ez ugyanaz, mint a másik oldalon. Nem adok Nagyjából... Melyiknél vagy már jobb oldalt, vagy mi? Attack speed buffnál, lilánál. Ne, te már ott vagy, lel. Akkor én is az attack speedhez, jó, meg vagyok. Rendben. Ugye ugyanaz, tehát az oldal itt most már egy az egyben megegyezik, nem lesz különbség a két oldal között, csak a grafikájában. Az, ami itt szerintem megint csak kinézett, és megint itt az FPS-ek kérdése, hogy ugye itt ugye megint kinézünk túllénre, itt van egy ilyen gályahajó flotta, és mellette pedig az állomásozó katonák, akik ugye próbálnak hódítani. Bár nem tudom milyen célt szolgálnak, de gondolom itt ezen a gonosz oldal és valami
valamilyen ilyen Támadásszerűséget valami. hódításszerűt próbálnak igen indítani az isteneknek a palotája felé. Ez is gyönyörű lett. Ugye az ellenfélnek kicsit mások a tornyai, ez nem tudom milyen lény, ilyen oroszlán kecskefejű kígyó farkú teremtmény. Hát, ja, valami érdekes teremtmény. Ez mindegyiknél megvan. Itt a piros oldalon, nevezi piros oldalnak. Ugye, hogyha bejövünk, akkor itt van a damage buff, ami ugye piros, red buffként is van. Itt is ugye csak máshogyan néz ki egy picit a növényzet, de ugyanúgy megegyezik a másik oldallal, amit itt kivezettek. Én átmennék a túloldalra, ahol van a speed buff, itt a red oldalon, bocsánat, a piros oldalon. Itt is ugye megtaláltok a kis kempek, majd ez is ugyanúgy, igazából csak kinézetben fog különbözni, pozícióban egy az egyben ugyanaz, és itt van az első rész, ami megint csak változás, hogy az attack speed, amiről ugye beszéltünk, bocsánat, a movement speed, régen attack és movement speed volt, maga a speed buff, az ugye átkerült erre az oldalra mind a két résznél. Hát igen. Ez amúgy szerintem nagyon jó változás volt, ez bevezetett. Szerintem is. Az egyik jungle így előnyben volt az elején, viszont később visszaesett, mert nem volt rajta már buff, míg a másik oldal akkor kapta meg. Igen. Úgyhogy ez így sokat fog dobni rajta. Hát igen, főleg, hogy a metában igazából nem annyira az early game DPS junglerek uralkodnak, hanem inkább a late game junglerek és a mid game junglerek. Tehát ugye mi például most gondolok itt Thanatosra. Igen. Tehát ugye most az egyetlen egy olyan, akit mid game-ig használnak, a Store ezek közül. Tehát ez a tipikus early plus mid. De az összes többi, tehát mint Szerket, mint Kali, ugyanúgy mindegyik Mercury late game-ben fejtik ki az igazi erejüket. Így pedig a damage buff igazából az elején szinte haszontalan volt. Majdhogy nem. És ugye itt, hogyha tovább megyünk, akkor elvélbe a blue buffnál vagyunk. Meg a solo lane közelében, ami szerintem hát eléggé ilyen pokol járt a környezet, ugye itt minden fel van már perzselve. Itt a Fire Giant körül. Ez szerintem az összes szólósnak az álma, hogy ilyen helyszínen csatázzon, ahol a láva folyik a talpuk alatt, és szénné van égve az összes város. Avagy ilyen lénen farmolhasson. A nagy fájtak ugye nincsenek, csak a minionok is ők köztük szinte. De és amúgy itt szép lett ez a környezet is. nekem ugye ez a része tetszik, tehát a túloldal is nagyon szép, itt ez nem eszi annyira az FPS-t, szerintem, így első ránézésre, mint a Duolinen. Én nekem hangulatosabb, olyan kis meghittebb, hogy minden elpusztul. Igen, nagyon meghitt. De amúgy tényleg a grafikai ügyileg nagyon szépen megoldották az egészet, úgyhogy le a kalappal a HR erőt e tekintetben. Hát az, ami itt érdekes, hogy ugye most bejöttem a Blue-hoz, ott össze vannak törve a szobrok, és a Blue-t még így pluszba jelölve egy ilyen kis víz található itt a szélen. Maga a Blue-nak a pittyében, hogy mondjam ezt. Hát a helyén, ahol ugye elhelyezkedik. Hát szerintem ez szerintem hatalmas megoldás, gyönyörű lett ez is az egészben. Solo lane-re én kimennék egy picit, és ott ugye már itt van maga a láva folyó, a nagy láva folyó, ami ugye befolyik magához a Fire Gianthez, amit teljes mértékben átalakították az ő helyét. Bemehetünk oda? Persze. Meg tudjuk azt nézni? Hát de még hogy? Itt ugye eddig úgy volt, hogy kettő szikla volt, amit kettő oszlop vált fel. Szerintem nagyobbak az oszlopok, mint a sziklák voltak. Igen. Tehát kicsit jobban bele lehet akadni. Két oldali bemenet, mint hogyha szűkebb lenne meg. Sőt, az összes bemenet, mint hogyha egy picit szűkebb lenne. Talán a frontális az nem annyira. De Végül is nagy változás csak annyi, hogy a Fire Giant mellett, hogyha megnézed itt ugye az épület, hogy össze van törve mellette, itt van egy külön kis ilyen szigetecske, vagy valami ilyesmi, ami eddig nem volt ott. Tehát itt egy ilyen fa. Tehát ez is külön bekerült ide, és így tűnik kisebbnek, de amúgy ugyanakkora. De itt a Fire Giant-i előtt rész, tehát a midcamp felüli rész, ez itt megnőtt. Ez itt lényegesen megnőtt.
Mert itt épp hogy el tudott menni 2 ember, vagy 3, És tényleg. voltak volna egymás is, mert biztos, hogy több. Tehát ezt azért változtatták meg valószínűleg, hogy több teamfight, illetve lopási lehetőség adódjon a jövőben. Igen, viszont én úgy látom, hogy az AOE-nak kedvez ez a Fire Giant átalakítás. Az biztos. Tehát ide, hogyha mondjuk jön egy Gebulti, mondjuk egy Poseidon ultival kombózva, sokkal több ember tudnak rizikófaktor nélkül lefogni, és sőt a lopási lehetőség is sokkal könnyebb, ugye az összes supportnak, mert több ember tudnak összefogni, hogy kisebb helyen vannak bent. Így Illetve sokkal dominánsabb lesz a A CC Vardolárt használat. is, a Vardolárt is nagyon megkönnyítették ezzel. Mert így most nem csak egy helyre lehet normálisan vardolni, hogy lásd a terepet, hanem ide oldalra és a 2 oszlop mellé is ki tudsz úgy vardolni, lásd a Fire Giant-et is, és a területet is normálisan beláthasd. Igen. Úgyhogy ez olyan lényegesen jobb lett. És tényleg, a másik midcamphez képest, ahhoz szerintem szűkítettek a helyét, viszont nagyon meg lett szélesítve. Ami megint csak érdekes lesz itt a fightok tekintetében. Én szerintem a dual lane felüli fightok több killt fognak hozni, itt viszont szerintem pókolásos csikicsukisabb játékok fognak menni. Igen, Hogy így ki lett valószínűleg. szélesítve. Hát ez majd kiderül akkor, amikor bekerül és az első játékokat lejátszuk magán az egészen. Nem tudom, visszakanyarodjunk, vagy menjünk be az ellenfélnek a bázisára? Akarsz még esetleg valami máshol valamit, vagy... Hát igazából a környezetet megbeszéltük ugye a kék oldalon. Ugye itt is csak az animációk azok, amik nagyon szépek lettek. Annyi, hogy vízesés van itt a Blue Buffnál. Házak mindenhol. Pegazusok a Speed Buffnál. Ágaskodó pegazusok, megint kis házacskák, és ugye jön a 3-as hárpia. A hárpiák elhelyezkedés is változott szerintem, mert a nagy hárpia oldalt van, nem középen. Aha. Hát most az, amit én nézek, ott igazából nem látom a hárpiát, de valószínűleg a nézők látják. Igen, itt látják. Úgyhogy ezzel kapcsolatban is nem tudok most így mit mondani. Mert úgy van, hogy bal oldalt van a nagy hárpia, és a 2 kicsi az jobbra van tőle. Tehát nem középen áll, ott egy kis hárpia van most már középen. Eddig mert talán fordítva volt, tehát középen volt a nagy hárpiás mellett a 2 kicsi. Igen. Ez nem sokat fog változni lényegében, csak max kicsit könnyebben tud ütni majd a nagy hárpiát kezdésképp. Nem blokkol majd a 2 kicsi. Nem áll az utatba basic attackoknál. Hát ez igen, mindenféleképpen valamilyen jobb lesz ebben a tekintetben. Itt ugye a solo lane-en, hogyha kicsit visszamegyünk, akkor ott van már a város, ami a lávából kilátszódik, ami még megmarad belőle, egy ilyen Pompeii feelinggel. Bemeltünk az ellenfél bázisára? Persze, simán. Jó, és ugye itt teljesen dárkos, sötét oldalra érünk, minden szét van égetve, vulkán van ott kitörő a vulkán maga az építmény mögött. Nem tudom, hogy nevezzem ezt igazából, eléggé démonik külsejű lett az egész terem. Apokaliptikus helyzet alakult ki. De amúgy Igen. itt is nagyon jól eltalálták a témát, tehát hogy égnek a szájék ennek a sárkányos nagás tudsz kombónak. Igen, meg hát ugye ezek a hidra motivumok is fent az oszlopokon nagyon szépek, meg ugye a mantikor, tehát a klasszikus mantikor, az is megtekinthető mind a két oldalon. És ugye itt most már a klasszikus vörös főnix jelenik meg, ami ugye ugyanúgy mozog, mint a túloldalon a kékek. Hát Itt, hogyha változott. Igen. Maga ugye itt nem olyan látványos a háttér, mint a városnál, az egyértelműen feltűnik. Kérdés, hogy ez teamfightokban szerinted befolyásolja valamennyit az FPS drop a másik oldalon? Hát eléggé durván befolyja szerintem, mert ha elnézek a másik oldalra, már most leesik az FPS-em, viszont erre az oldalra nézve semmi problémát nem találok. Szerintem a másik oldalnál biztos ki fogok venni pár textúrát, vagy valamit megoldani, mert az nagyon gyönyörű lett, ez biztos 1000%. Cserébe viszont több rajta a motívum, meg a tárgy, így azért durván eszi a gépet a káosz oldalhoz képest. Hát igen, kicsit könnyebb itt a teamfightokat lebonyolítani, mint a másik oldalon. Ugye, titán itt se változott, klasszikus titán.
gyúrva még mindig. Hát ez inkább tüzes. Tüzes De hát kivétel. igen. De ebben a játékban mindenki ki van gyúrva, istenekről van szó. Tényleg. És ugye itt van ez a nágá és a hidrának, nem hidrának. Mi ez? Valami tudsz. Valami Annak a élőlény. keveréke. Ja. Ez úgy néz ki, Igazából, hogy igen. igazából szerintem nagyjából ennyi lenne a map. Nem tudom neked még lenne hozzáfűzni valót? Nem sok, esetleg annyi, hogy akkor lényegesen megváltoztatja az egész játékot, ez az egész pályátrendezés, úgyhogy készüljen mindenki arra, hogy teljesen meg fog változni szerintem a meta egy olyan hónapon belül, tehát új midlanerek fel tudnak majd jönni, az érik azok biztos meg fognak változni a buff hiánya nélkül, mert az Uller az szerintem meg ilyen nagyon manások, azok el fognak tűnni, mint Amuzenka még jobban, mert nekik tényleg nagyon kell, tehát Amuzenkában a két spell is már normálisan manát sincs, úgyhogy... Óra MC és Rama szerintem azok, akik a Hát igen, legérzékenyebbek erre. Úgyhogy meg a buildek fognak változni, szerintem mindenkinek Transcendence lesz az egyik alapkő Hát változésésen, mert ez így Cupido lesz. szerinted mennyire fog így visszajönni? Ő eléggé vissza tud majd jönni ezáltal, de nagyon, mivel hogy neki ugye, ahogy lerakod a kis szívecskéket, a supportot felveszi, egyrészt healeredőt és monát kapsz vissza. És nem Igen. annyit kapsz, mint a spell, hanem többet. Hát Amit hármat igen. felveszi, és az neki nagyon jól fog itt jönni. Tehát Igen. Cupido itt ezzel fel tud jönni a metába vissza a helyére, ahol volt. És ugye Sylvanus is eléggé megerősödik szerintem ezzel a feltétellel. Hát, Bár még ott is kérdés, hogy mennyire lehetett kihasználni pusholás közben. Igazából akkor lehetett ezt a mana regenerációt használni, hogyha torony alatt csücsültetek, mert rátok pusolták. Az baj, hogy ha felpusoljátok, akkor ugye nehéz úgy megoldani, hogy mindig töltsed a manádat, mert ugye akkor mozgásba vagy. Hát lényegében igen, de meg lehet oldani, középen lerakják is akkor, tehát ez még a kisebb probléma. Viszont arra gondoltam, hogy én Asgrától például el fogom venni a mana buffját, és akkor ő majd a speed-re, mert nekem elérdekel az attack speed az elején. Viszont tényleg ez igaz, hogyha meg lesz az alap 3 itemed, vagy az mid-game-ben vagy annyi kell, akkor biztos, hogy az attack speed buff nagyon jól fog jönni, meg late game-ben. De viszont de addig meg a mana buff az nagyon kellett volna az édikréknek. De azért jött ez a változás valószínűleg, mert nagyon sokan az miatt sírtak, meg írogattak, meg mérgesek voltak az high-rezre, hogy az édikerik nagyon erősek. De persze az early game-ük nem volt az, csak ugye mid game-től erősek. Jonna meg már úgyse számít a Addigra már nem mana. számít a mana, de az elején ugye ez is nagyon erős, tehát legyenek gyengébbek ezáltal. De late game-re úgy erősek lesznek, tehát ez nem sokat fog változtatni, úgyhogy ez annyira nem volt jó nerf. Mi a véleményed az új Istenről? Igazából még csak egyet próbáltam vele. Én már többet játszottam vele, meg kell mondani, hogy egy gyenge. Mármint nem olyan nagyon-nagyon gyenge, de hogy mondjam, lehetne erősebb. Tehát lesz rajta buff, az biztos. Nem Ugye bizonyan. az egyes spellje az jó, csak nehéz vele betalálni. Mármint, hogy ugye pattan a falakról, stb. És hát nem És tehát lassú. nehéz vele. Hát igen, lassú nagyon, ahogy megy. Viszont wave jó legalább. De csak akkor érsz vele valamit, hogyha kettes rajta van a targetemet, hogy lesztánolja. Igen. De szerintem nem olyan erős, mint ahogy kellett volna. Szerintem buffolni fognak rajta abszolút. Én szerintem amúgy maga a mid és a jungler tekintetében nem lesznek nagyon változások, hiszen a supportok tekintetében se, hiszen Sylvanus, Geb, Athena, Ymir jelenleg is top jungler, top supportok. Szerintem ez így is fog maradni a változás ellenére. A szóló tekintetében szerinted lesz valami különleges dolog? Hát ez biztos, hogy Chuckot még jobban fogják szeretni. Mármint hogyha a manát elviszi az AD carry mondjuk mid-game-re, oda pofátlankodik és elviszi a buffot, akkor Chucknak ugyanúgy lesz manája, ugye? Meg azért a manádósak, de szerintem a szólón ez nem fog változni, ott végülis ott nincs nagy változás. Buffok tekintetében nincs, a lane is úgy maradt, tehát ott nem. Csak a Fire Giant-nél lesz max, hogy jobban be tudják látni. Végülis közelebbnek mondható, meg jobban átnézhető lesz a számukra. Szerintem igazából ennyi változás történik összességében a játékban. Lesznek pozitív részei mindenféleképpen. Negatív részei nem tudom, tehát így ezt nem lehet kijelenteni, hogy valami negatív változás lesz, együtt kell vele mozogni, együtt kell vele élni, és bele kell tanulni az új metába. Onnantól pedig minden játékos ugyanazokkal a feltételekkel fog játszani továbbra is. Ezt nem lehet mondani, hogy most valakinek ebből előnye lesz, vagy hátránya.
Ez teljesen mértékben így van. Idővel úgy kiderül minden. Bán. Nem tudom, én szerintem szeretném megköszönni mindenkinek, aki megnézi ezt a videót. Reméljük, hogy tudunk nektek segíteni. Esetleg bemutatni ezt a térképet annak, aki nem ismerte eddig, nem látta még. Mindenféleképpen várjuk, és várjuk ugye az egész májnak a jövőjét, hogy hogyan fog alakulni. Én köszöntem nektek, hogy itt voltatok, Nyilván köszönjük a figyelmet. és akkor majd még találkozunk további videókban is. Tarantila voltam, Fireball voltam. és ez a smilevin.hu. Így van. Sziasztok! Hello,